A sokszínűséget mutatja be, ezért ez az egyik nagy erénye a vásárhelyi őszi tárlatnak, Miklós Péter szerint, aki 7 évtized sajtótermékei közül 23-at emelt be Újra gondolt tradíció című kötetébe. Motivációját a szerző tegnap délután a 70. Kortárs Képzőművészeti Seregszemle alkotásai között osztotta meg a hallgatósággal az Alföldi Galériában. Az benne az érdekes, hogy amik akkor szimpátiából, ellenézésből, elismerésként vagy kritikaként előkerültek, azok aztán sokszor a 70 év távlatából, vagy akár a képzőművészeti életben való nyomothagyásnak a szempontjából jelentéktelenné válnak. Igyekeztem is ezeket a kicsinyességeket nem megjeleníteni, és helyette azokat a szempontokat, akár pozitív javaslatokat, akár ironikus megközelítéseket beválogatni ebbe a kötetbe, amelyek gyarapítják hitem szerint a vásárhelyi őszi tárlatok világát a jövőben is, hiszen a múltból tanulhatunk, 70 év komoly tradíció, újra kell gondolni, ennek az eszköze ez a könyv is. Miklós Péter 10 évet töltött Hódmezővásárhely közgyűjteményi és közművelődési életének szolgálatában. A város integrált kulturális intézményrendszerének főigazgatója is volt, ezért jól ismeri az őszi tárlatokat és az idáig vezető utat. Úgy látja, hogy az itteni Kortárs Képzőművészeti Seregszemle nem csak idehaza, hanem nemzetközi szintéren is elismert kiállítássorozattá vált.